Itt van a világbajnok férfi karcsapat. Húj, de nagyon boldogok a srácok. Én azt hiszem, hogy sokat küzdöttek ezért a döntőért. Nagyon-nagyon jól vívtak a döntőben, de hát nem kell elmondanom, én remélem, hogy mindenki látta. Aki meg nem látta, az kérdezzen. Ott vannak középen a srácok. Nemcsik Zsolt, Decsi Tamás, Lontai Balázs és Szilágyi Áron. Szilágyi Áron, aki nagyon fiatal versenyző, az utolsó pillanatban került be a csapatba. Lengyel Balázs ugye lebetegedett, és így ő neki kellett kiutazni, aztán az egyéni versenyen a 42. lett. Lontai Balázs nagyon jól szerepelt az egyéniben is, 19. lett. Decsi Tamás, én azt hiszem, hogy ennél tud jobban vívni, 38. az egyénibe. Nemcsik Zsolt 9. ő éremér utazott ki, és akkor jól felpaprikázta az egyéni szereplés a fiúkat, és megmutatták itt a döntőben, hogy bizony le tudják győzni a franciákat, de előtte, mindezek előtt az olasz csapat lép fel a dobogó harmadik fokára. Az az olasz csapat, amely 45-44-re egy nagyon-nagyon izgalmas, szintén nagyon izgalmas asszóban győzte le Ukrajna csapatát. És én azt hiszem, hogy ők is örömként élik meg ezt a győzelmet. Ukrajnát egyébként mi búcsúztattuk a legjobb 4 között, az olaszokat pedig a franciák. Nagyon elverték a franciák az olaszokat 45-29 arányban, mi pedig Ukrajnát vertük meg nagyon 45-39, tehát azt hiszem ebből nem kétséges, hogy a két legjobb csapat került a döntőbe, és ők meg oltári nagy csatát vívtak. Csak azért volt annyira izgalmas a vége egyébként az asszónak, mert hát kicsit indisponált, vagy szerencsétlen volt Nemcsik Zsolt, de végül is nem ez a lényeg, hanem az, hogy hozta az asszót, és 45-43-ra le tudtuk győzni a franciákat, akik másodperceken belül föl fognak lépni a dobogó második fokára. Anstedt, López, Piló és Sanson, ők, hát nem tudom, hogy jól, ez majd a francia csapatvezető eldönti, hogy jól szerepeltek-e az egyénébe. Egy 19., egy 13., egy 33., és Sanson volt a legjobb, ő 6. lett az egyénében, az mindenképpen dicséretes, hogy ott volt a legjobb 8 között. Most már ők is örülnek, megkapják az érmeket, és akkor az igazi üdvrivalgás majd akkor következik, amikor már a magyar srácok érkeznek. A magyar srácok egyébként 6-ként kerültek fel a 32-es táblára, tehát nem kellett vívniük, aztán a 16 között Koreát verték meg. Érdekes módon ez egy nagyon szoros csata, 45-40, aztán a bravúros győzelem az oroszokkal szemben. A 8 között 45-44, az utolsó asszóba szintén nagyon nagy szerepet vállalt Nemcsik Zsolt. 2 hátrányból 43-44-ről fordított 45-44-re, aztán ugye a 4 között Ukrajna, ez egy könnyebb asszó volt, és akkor következett a döntő, amelyet láthattunk. Hát itt voltunk Ferencsik Domonkossal, elárulhatom önöknek, hogy mind a ketten leizzadtunk. 180-as pulzussal néztük végig, nagyon izgalmas volt a legvége, de hát ezt nem kérdezi meg senki, amikor majd megkérdezi a fiúktól, hogy ki lett a világbajnok, akkor ők büszkén mondhatják, hát ki. Magyarország, és ismét a férfi karcsapat 1998 után ugye Svájcban a világbajnokságon tudtak nyerni, akkor már ott volt Nemcsik Zsolt, és akkor még Ferencsik Domonkos is ott volt abban a csapatban, de most már itt van az őrségváltás, a fiatalok, Szilágyi Áron, Lontai Balázs és Decsi Tamás, és a nagyöreg Nemcsik Zsolt ebben a csapatban. De nagyon jó őket látni itt a dobogó legmagasabb fokán, hiszen a legtradicionálisabb fegyvernemről van szó, a férfi kardvívásról. Hihetetlen nagy elődök vannak, rengeteg olimpiai, világ és Európa bajnok, és most ők is felkerülnek erre a táblára, vagy bekerülnek azokba az emlékkönyvekbe, ahol a világbajnokokat papírra vetik. Nemcsik Zsolt kap meg egy neszeszert a csapatnak, és akkor nyilván befordulnak a zászló felé, és nagyon-nagyon boldogan meghallgatjuk a magyar himnusz már másodszor itt a Szentpétervári világbajnokságon.
Köszönjük szépen, fiúk, nagyon-nagyon jó mérkőzést láttunk, nagyon-nagyon jól vívtatok, mi nagyon jól szórakoztunk a döntőbe, megérdemelten lettetek világbajnokok, láthattuk, hogy a srácok fürdenek a sikerben, élvezik, hogy ott vannak a dobogó legmagasabb fokán, csak nekik szól a himnusz. Na hát, még érkeznek a női párbajtőrversenyre az érmesek, addig azt hiszem, hogy visszaadom a szót a stúdiónak.